szegedi telephelyi Kontinenttel, pihenősarokkal, autós és robogó szimulátorral, valamint ügyességi játékkal várta a fesztiválozókat a színen. Kontinentálnak elsősorban azért az autóiparban lehet a nevét ismerni, vagy ezzel találkozunk a hétköznapokban, de mi itt a színen, a szegedi színen a szegedi telephelyel vonultunk ki, ami elsősorban nehéz műszaki termékek gyártásával foglalkozik. Elsősorban olajipari nagynyomású tömlők, illetve a másik üzletágunk az pedig a bányaipari szállító hevederek, amit itt a szegedi telephelyen gyártunk. Alapvetően az a szituáció, hogy a Continental az a szegedi színnek egy fő támogatója. Itt tulajdonképpen megragadtuk az alkalmat arra, hogy népszerűsítsük a termékeinket, illetve a fő célunk ezzel, hogy a fiatalok körében minél szélesebb körbe megismertessük a szegedi telephelyet, mivel foglalkozunk, miért jó ez, illetve továbbá az is tök fontos, hogy szoros együttműködésünk van az egyetemmel, így bőven fontos az, hogy akár értesüljenek arról, hogy szakmai gyakorlati lehetőségeink vannak, illetve különböző duális képzések is vannak, úgyhogy igazából a brandnek a népszerűsítése a cél itt. Nem először vagyunk kint a színen. Az előző években például mérnök GP-ket tartottunk, tehát ez egy ilyen tehetségkutató is volt alapvetően. Most idén már, illetve tavaly évben sem ez a célunk. Ez egy más szervezési keretben lett megvalósítva, de alapvetően a cél az, hogy a fiatalokat bevonzuk, megismertessük a termékeket, és alapvetően el is éri a célját, mert hogy rengetegen ellátogatnak hozzánk különböző korosztályokban. Elsősorban én azt gondolom, hogy a Continentalt, hogyha hallunk róla, mint márkanév, akkor mindenki az autóiparhoz köti, mindenki az abroncshoz köti, és ezért is jön a kérdés valóban, hogy akkor ezek az abroncs kialakítású cégek, ezek, amik promotálják és jelképezik itt a színen is ezt a kis pihenő övezetet, ez hogy kapcsolódik a Continentalhoz? Hát ez a fő profil gyakorlatilag, és onnantól a személyabroncsoknak a sokaság, a színessége mellett, mondom, az autóiparban a különböző elektronikai berendezések, rendszereknek a fejlesztése, gyártása, a mesterséges intelligenciának a fejlesztése, beépítése, átültetése az önjáró, önvezető autókba, ezek már egy magasabb szintet mutatnak a fő Continental elváltnál, ami egyébként hannoveri központú német cég. Az, ami itt a színre kivonulásunk alkalmával látszik, és interaktívan ki lehet próbálni, az nem csak maga a gumiabroncsos pihenővezet, hanem amit itt a sátor alatt lehet látni, ezek az interaktív szimulátorok. Van robogó szimulátor, illetve egy városi vezetést szimuláló hát személyautó, kis számítógépes játék, amit ki lehet próbálni, természetes környezetre szimulálva. Ezeknél a szimulátoroknál, amivel kitelepültünk, a robogó szimulátor és az autó személygépkocsi szimulátor is hétköznapi életre, tehát valós helyzetekre és valós szerkezeteken keresztül mutatja be azt a képet, azt a vezetési stílust. Jogosítvány itt a színen nem kell hozzá, hogy kipróbálja, bárki jöhet, a gyerekektől, a szülőkön keresztül, a fiatalokon keresztül bárki kipróbálhatja. A helyzet viszont valós, mert automata és manuális váltóra állítható személyautóról van szó, ki milyen típust vezet, vagy miért szeretne kipróbálni, viszont ugyanúgy fék, gázpedál, kormány, váltómű, ezek mind valós helyzeteket hoznak, és látják, hogy itt azért a monitorok elhelyezkedése, a visszapillantók tükörben megjelenő háttérkép, ez mind valós tükörképet mutat az, tehát amikor, ha valakinek jogosítványa van és vezet az úton, akkor ezekkel találkozik nap, mint nap, és ezt lehet korrigálni, lehet begyakorolni, és itt lehet vizsgázni is egyébként ezen a helyszínen. Ugyanis kitérnék rá, hogy amelyik céget fölkértük, egy külső cég, a GKI vizsgáztatással foglalkozik, tehát a tehergépkocsik és a buszvezetőknek van kötelező 5 éves gépkocsi vizsgáztatási kötelezettségük. Ezt a budapesti cég, aki kint van rajtuk keresztül is meg tudja tenni. A személygépkocsi és robogó szimulátor kapcsán Veres Zsolt megosztotta véleményét a mesterséges intelligencia vezérelte önjáró autókról is. Azt gondolom, ez az én személyes véleményem,
hogy még gyerekcipőben jár ugyanezek az önjáró autóknak a hétköznapi életben teljes 100%-os biztonságban történő átültetése, de ez a fejlesztések, ezek a több mint 100 mérnökinformatikus kollega, aki ezen dolgozik, és a mesterséges intelligenciát próbálják ugye szimulálni a hétköznapokra, hát ezek elengedhetetlenek azok ahhoz a fejlesztéshez, hogy ebből a későbbiekben egy megbízható és egy nyugodt minőségű termék állítható elő. Ugye ismerjük a Google-ben is már a mesterséges intelligencia rendszert, ahol föl lehet tenni kérdéseket, válaszokat kapunk rá, ez gyakorlatilag egy óriási adatbázis, ahonnan ön másodpercek töredéke alatt kinyeri az információt és rendelkezésre bocsátja, de az, hogy ezt átültessük, ezt a tudást egy mechanikus szerkezetbe, ahol szintén töredéki kell a másodperc részben, hogy nem csak, hogy fölismeri, hanem döntést hozunk, és irányítson ez a rendszer, és úgy irányítson, hogy vagy a körülöttünk lévő környezetet védje, vagy maga a sofőrt, aki bent ül, vagy az utasát. Tehát ez azért még azt gondolom, hogy ha a megbízhatóságra, biztonságra kell fókuszálnunk, akkor ez a belátható idő, én azt gondolom, hogy ez még azt, amit ön is említett, hogy azért még a néhány évtized, amikor biztosra kell menni. Nyilván vannak olyan konkurens cégek, akik már kivitték az utakra ezt az önvezető autókat, de hallottunk a negatívumokról is ezzel kapcsolatban. A Continental mindenféleképp azt szeretné, hogyha ezekből a hibákból tanulna és átültetni, és a közutakra, amikor már a hétköznapi ember találkozik ezekkel, akkor ne a negatívumokból halljon róla, hanem vagy észesen veszi, és ugye az szokott lenni, hogy amiről nem beszélünk, az jó, mert ami negatívunként jön, az meg általában ugye valami negatív hatással rosszul sül el, úgyhogy ezt próbáljuk fejleszteni itt a Continentalnál.